A fórumot Pásztor István, a tartományi képviselőház elnöke nyitotta meg. Beszédében kiemelte, az ilyen rendezvények fontosak az együttműködés további fejlesztésében. Azt gondolom, hogy a politikai föltételei a két ország közötti gazdasági kapcsolatépítésnek teljes mértékben adottak. A gazdaság szereplőinek a feladata, hogy erre építkezve előbbre tudjunk jutni. Ezt szolgáljuk. Magyarország jelentős külkereskedelmi partnere Vajdaságnak. Az árucsereforgalom Vajdaság és Magyarország között 2015-ben 460 millió dollár volt. A magyar vállalatok Vajdaságban 2500 munkást foglalkoztatnak. Ukupno ulaganje Mađarske se kreću preko 200 miliona eura u vojensku privredu. Istina, uglavnom su to dve najveće kompanije OTP banka i MOL, ali imamo ulaganja i manjih kompanija. Imamo veoma pozitiv primer ulaganja u fabriku Tisa Automotive u Senti. A Magyar Nemzeti Kereskedőház újvidéki és szabadkai irodájának nagy szerepe van a Vajdaság terület és gazdaság fejlesztési program tekintetében. Nagyon sok olyan pályázat került kiírásra, amiben gépbeszerzésekről, fóliasátra, öntözőrendszerek beszerzéséről van szó. Nagy Isten, tanúsításokat kell, hogy végezzenek a cégek, hogy nyugat-európai exportra dolgozhassanak, és ezért szeretnénk nekik magyarországi partnereket ajánlani, ahonnan ezeket beszerezhetik, akár az eszközöket, akár a szolgáltatásokat. A fórumon felszólalt Pintér Attila Magyarország belgrádi nagykövete és Panna Petra Magyarország külgazdasági ügyekért felelős helyettes államtitkára. A magyar kormány külgazdasági stratégiájában prioritásként szerepel a határmenti területekkel történő gazdasági együttműködés, így a Vajdasággal történő gazdasági együttműködés is. Elmondható, hogy a kétoldalú kapcsolatok kiegyensúlyozottak, úgy politikai, mint gazdasági szinten. A fórumot követően a magyar és a szerb klaszterek együttműködési megállapodására is sor került.